Mi ez a sok fegyverrel rohangászó fiatal? Vidéki men? Ki ez a vidéki men? Miért van bozót a fején? És mi ez a kezébe? Igazi fegyver? Nem igazi fegyver. Ez olyan paintball, vagy mi ez? Nem, megvan. Airsoft. De várjunk. Mi az az Airsoft? Sziasztok srácok, itt Vidéki Men. Mióta a csatornám létezik, láthatatok már tőlem rengetegféle airsoftos tartalmakat, ahogyan játszok, különböző játékokon részt veszek, kipróbálok mindenféle airsoft fegyvert, kibontok dolgokat, de egy valamit még soha nem csináltam, amit már nagyon régóta szeretnék. Beszélni fogok most nektek az airsoftnak a kialakulásáról, hogyan jött létre, hogy jutottunk el idáig, és egyáltalán erről az egész dologról, mert szerintem ez egy marha jó videó lesz, és biztos nagyon fog nektek tetszeni. Legelőször beszéljünk arról, hogy mi is az, hogy airsoftozás. Az airsoft az egy taktikai, katonai szimulációs játék, amit a világon most már több millióan űznek, egy nagyon izgalmas szabadidős tevékenység, megmozgatja az embert, csapatjáték, és védőfelszerelésben természetesen ilyen valóságosnak tűnő, ám nem igazi fegyverekkel, műanyag golyókkal, vagy környezetbarát bio golyókkal kilőve játszanak a játékosok. Ugye nagyon egyszerű a dolgunk ma 2025-ben, a csapból is az Airsoft folyik, beírod a Google-be, millió egyféle replikát találsz pillanatok alatt, különböző márkák sorakoznak, és gyakorlatilag bármit tudsz rendelni, szinte bárhonnan, és elérhető közelségben van az egész airsoftozás. Na de hát nem volt ez ám mindig így. Mint minden, amit ember alkotott, valamilyen kezdettel rendelkezik, így az airsoftozás is. Mióta világ a világ, azóta mindig is voltak emberek, akik fegyverek iránt rajongtak, szerettek lövöldözni, és ugyanez volt a helyzet Japánban is. Csak hát a 70-es évek Japánjában kicsit nehéz volt azoknak a helyzete, akik a fegyverek iránt rajongtak, ugyanis nagyon szigorúak voltak az akkori fegyvertartási szabályok. Míg mi itt Magyarországon úgy nőttünk föl sokan, hogy a nagypapa szlávja légpuskája úgy fel van rugózva, hogy 60 méterről nem csak a verebet üti, hanem a mögötte lévő palatetőt is lyukassza, addig Japánban szegényeknek kicsit másabb volt a helyzet. Ugyanis a törvényalkotók ott a légfegyvereknek a maximális csőtorkolati energiáját 3,5 joule-ban határozták meg, ezen belül is a légpisztolyokét összesen 1 joule-ban. Ez azért nagyon kevés, főleg, hogyha belegondoltok, hogy mi itt Magyarországon 7,5 joule fölött kell, hogy engedélyt szerezzünk a légfegyverünkre, alatta nem kell engedély. Na de mihez kezdjen a szegény tokiói gyári munkás Yayuto Kazumoki a 3,5 joule-os légpuskájával? Hát átalakítja műanyag golyós verzióvá. Történt ugyanis a 70-es években, hogy ezek a drága emberek elkezdték ezeket a légpuskákat átépíteni ilyen kerek műanyag BB-s verzióra, amit úgy neveztek el, hogy BB Gun. Ezeket a BB Gunokat leginkább gyűjtők használták, de használták őket igazából céllövészetre is. Ilyen szervezett módon, mint ahogy most is, airsoft játékok akkor még nem léteztek, tehát ilyen baráti társaságok biztos összegyűltek, lehet, hogy poénból lövöldöztek is egymásra, nem is voltak akkor még ilyen precizitással legyártott airsoft BB-k, de a lényeg az, hogy ezek mind rugós elven működtek, tehát úgy, mint ez az X-shot is a kezembe, egy felhúzás, egy lövés, tehát ezt tudták, igazából el kellett telnie 10 évnek, hogy ezt a egylövés problémát megoldja egy cég, ami nem más, mint a Tokyo Marui cég, ugyanis a 80-as években az ekkor már több évtizedes múlttal rendelkező vasúti modelleket gyártó ilyen játékgyártó cég úgy döntött, hogy beszáll ebbe az airsoft bizniszbe, meglátták benne a lehetőséget, hát volt is benne, ugyanis akkor a lavinát indítottak el, halljátok. Ők fejlesztették ugyanis ki a legelső elektromos airsoft fegyvert, ezzel behozva a hobbiba a sorozatlövésnek a lehetőségét, és ezzel mindenkit megvettek. 3000発以上のセミオート、フルオートが可能。
Innentől kezdve az Airsoft fegyverek még realisztikusabbá váltak, még több formájú jött be, és a Marui cég az itt nem állt meg, fejlesztett még egy csomó innovatív dolgot az Airsoft számára, ilyen például a gas blowback üzemű pisztolyoknak a megjelenése, tehát mind a mai napig ezek a technológiák nem sokat változtak, igazából a legtöbb márka az koppintja a Maruinak az innovációit. Tehát ilyen 80-as évektől, hogy a Marui belépett a képben, indult egy iszonyatos fejlődés az Airsoftban, és nagyon elterjedt Japánban és más ázsiai országokban egyaránt. És most itt kitérnék egy nagyon érdekes dologra, amire rábukkantam, ahogy ennek a videónak a háttér kutató munkáját végeztem. Én mindig is azt gondoltam, hogy ugye van ez a paintball, amivel összekeveri a legtöbb ember az Airsoftot, hogy tehát a paintballnak van bármi köze az Airsoft kialakulásához. Abszolút nem. Tehát érdekes, ugyanebben az időszakban, a 80-as években alakult ki a paintballozás is, viszont ez a világnak egy teljesen másik pontján, és ez egy marha jó történet szó szerint, és erről majd fogok egy külön videót csinálni nektek. Jártunk ugye a 70-es évek Japánjában, itt alakult ki a BB Gun, utána eltelt 10 év, és a 80-as években a Tokyo Marui cég felrobbantotta az iparágat, és 10 évnek megint el kell telnie, hogy igazából világszerte el tudjon terjedni ez a sport, ugyanis a Marui itt kezdte el a világban szétszórni a termékeit Európába és Észak-Amerikába. Ebben az időszakban kezdték el kidolgozni a különböző játékstílusokat, játékmódokat, bejött ugye a Milsim, a különböző TDM, Capture the Flag, és hogy az internet elkezdett ugye egyre jobban elterjedni, felgyorsulni, így a játékosok egyre könnyebben találtak egymásra, kialakulhattak különböző fórumok a világban, és a 2000-es évektől már nem is volt igazándiból megállás. Magyarországon is a 2000-es években már játszottak Airsoftot. Itt van például Szú barátom, ő már a 2000-es években, ahogy Magyarországra bejött az Airsoft, már jelen volt, és mind a mai napig jelen van. Nézzétek meg ezt a videóját, szerintem nagyon király. Manapság már megszámláltatlan mennyiségű Airsoft márka létezik, ami különböző replikákat vagy felszereléseket gyárt. Olyan módon fejlődött már ez a technológia a 70-es évek óta, hogy az szinte felfoghatatlan. Ez itt egy kínai Cima, ez pedig itt egy ausztriai Novric, ami a kettőben a közös az az, hogy mind a kettő mind a mai napig használja a Tokyo Marui fejlesztéseit. Szóval az, hogy ma 2025-ben airsoftozásról beszélhetünk, az egy 50 éves sztori, srácok. Egy 50 éves sztori, ami kezdődött a túl szigorú törvényeket nyögő japán úriembereknek a leleményességével, majd folytatódott egy zseniális, szintén japán cégnek a sikersztoriával, és végül a 2000-es évektől az internet felrobbantotta ezt az egészet. És most itt vagyunk. Szóval, hogy a videónak a legelején mondtam, minden, amit mi emberek kitaláltunk, kezdődött valahol, és így kezdődött az Airsoft. Én azt gondolom, hogy a leginkább a Tokyo Marui cégnek tartozunk hálával mi Airsoftosok, mert ő nélkülük igazából nem lenne sehol ez a sportág, és én nagyon szeretnék majd készíteni videót az Airsoft fegyvereknek a fejlődéséről, ezekről a különböző állomásokról, hasonló módon, mint hogy ebben a videóban bemutattam nektek, és nagyon szeretném, hogyha kommentelnétek, írjátok le a véleményeteket, hogy tetszett a videó, kattintsatok a like gombra, és természetesen iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!